A kezdetén a technikus beviszi a telep törzsadatait és megkezdi az ellenőrzést. A szkennerrel beolvassa a szerelvény azonosítószámát, beviszi a fogyás mértékét százalékban, a fogyás okát rögzíti, a kihelyezendő írtószert meghatározza, és az írtószer, a cserélt írtószer mennyiségét. Rovarcsapdánál szintén a szerelvény meghatározásával kezdjük. Ezután a ragasztólapon fogott rovarok faját meghatározzuk, bevisszük a PDA-ba, és a fogott rovarok darabszámát is bevisszük. Az ellenőrzések befejezésével a helyszínen jegyzőkönyvet nyomtathatunk. A jegyzőkönyv tartalmazza az összes rögzített adatot, az ellenőrzött szerelvények pozícióját, sorszámát, az észleléseket, a szerelvények GPS koordinátáját és a szerelvény ellenőrzéséhez tartozó időbélyeget. Az eredményeket GPRS-en keresztül a PDA felküldi a központi szerverre, ahonnan jegyzőkönyvet, trendanalízist lehet készíteni.